Jó napot kívánok mindenkinek, sziasztok, köszöntök mindenkit szeretettel, Berti vagyok, ez pedig itt egy újabb Max Payne 3-as videó. Igen, mint láthatjátok, a 13. fejezet, azaz az utolsó előtti fejezet fog következni. De utoljára ugyebár ott hagytam abba, hogy elmentem egy hotelba, és hát egy elhagyhatott hotelről van szó, és ugyebár felrobbantottam a francba. Azonban sikerült megtudni néhány dolgot, miszerint a Command Branco, ha jól ejtem ki a nevét, ha nem, akkor bocsi, valamint a UFI az titokban ugyebár ember és vagy szervkereskedelemmel foglalkozott. Megtaláltuk Serránót, hát maradjunk annyiba, hogy nem igazán volt túl jó bőrben, azonban ugye az orvost, akit megtaláltunk, azt szépen igényesen, szentimentálisan kinyílt egy szikével. Lényeg a lényeg, hogy megtaláltuk Nevest is, és ugyebár, mint mondottam, felrobbantottuk az épületet, és a végén, mielőtt lelőtt volna Neves, Passos jött és megmentett bennünket, azonban azért késett, mivel tudni kell, hogy Giovannától gyermeket vár, és nyilván érthető okokból az asszony az első és utána a partnerünk, ugye, mint a társunk. Na mindegy, lényeg a lényeg, hogy innen fogjuk folytatni. I owe you everything. No, you don't. I'm sorry I couldn't save your sister. I was there. It wasn't your fault. I was paid to protect her and I didn't. She married into a sick family. Maybe. I just wanted to Hát say thank you. igen, próbálja egyébként ugye elmondani ténylegesen az igazat, I hogy mean, as a family. hibásnak érzi magát, hogy nem tudta megmenteni ugye Fabiánát, ugye Giovannának a testvéréről van szó. Azonban ő úgy érzi, hogy Fabiana is hibás volt abban a szempontból, hogy egy beteg családhoz házasodott. És lehet. Most jön Passos. I don't know, maybe back to New York, maybe down to Argentina. Giovanna has family in Salvador. Maybe we'll just stay there. Yeah, I got business to take care of. I'm sorry I dragged you into this. I know it was very wrong. It's all right, it's done. But hey, I'm having myself a fun old time. Maybe this is how things had to be. Figure I might as well die in the sunshine as die in the snow. Look, I'm sorry I'm leaving. I got a kid coming. You know how it is. I know how that is. Igen, erről beszéltem ugyebár, hogy Passoséknak lesz gyermeke, és tudja a Max Payne is, hogy milyen. Maybe this guy will put a bullet in me. Maybe I will. But not right now. Kicsit poénos. Try to look after yourself, Max, huh? Life is worth living. If you say so, pal. Hát, mondhatni, hogy könnyes búcsút vett volt társától. Nah, not him. You ready? I guess. Okay. I've looked through this information you gathered. It's not very nice. Hát utána nézett a dolgoknak, amit szereztünk. A UFI. Famous Mr. Becker. És Mr. Becker uraság. Bronco. Yes. And a contributor to his campaigns. A government employee, of course. And? A weapons dealer. A murderer. This was known. A dealer in human organs. This wasn't known. A proper gentleman. Sure. So you're gonna bring him down? Yes, because I want to lose my wife and my children and then get killed myself. All that after watching him walk free. Tell me what has to be done. Well, officially there's nothing I can do. And unofficially? Well, we can always try something a little more creative. Nos, lényeg a lényeg, hogy ugyebár hivatalosan nem tudunk semmit se tenni Mr. Becker ellen, azonban nem hivatalosan egy egészen érdekes megoldást fogunk látni. I had to make sure I was on stage and ready for my close-up. Diga Becker. Kevin para el. Na, tud portugál. Hát mondjuk amennyi ideje van, itt van, nem csodálom. Jaj, de kedvesek bevisznek. Jaj, de jó.
Azért látjátok, azért nem 2 ember kell hozzám, hanem minimum vagy 5-6. Ei, moça! Mano, quem é esse cara aí? Manda tua conta, rapaz. Vai, vai. Fudeu! Meu conta eu quero saber no cu, pô. Ela não desgruda dela, meu. Ei, quem é essa cara aí? Convidado nosso. Quebra esse otário aí. Deixa comigo, vou dar uma lição nele. Így van, pontosan erről van szó, igen. Hogy nem. Nem tudom, miről beszélek különben. Miért az az érzés, hogy mindjárt PP várnak? Tá pensando o quê? Hã? Onde é que você veio? Az erős volt. Felakasztott ember. Eu vi uma outra versão. Valeu, vamos resolver aquela parada lá, hein? Demorou. Valeu, amigo. Az az érdekes sapkás fiatalember még egy fontos ember lesz. I ask you a question. Answer him. Answer him. What are you doing? What? What are you doing here? O que você está fazendo aqui? What are you doing here? I don't understand. I can't hear you. What are you doing here? Me in the ear. Hey, answer me. What are you doing here? Double kill. Ott maradsz kurva. Back in the precinct after all this time. Time to find out what the hell was going on. Béna. De legalább van egy csodálatos pisztolyunk. Hoppá! Egyébként most az lesz a feladatunk, hogy kipuszoljuk a UFI-t. Good times lay beyond that gate, but I was gonna have to face the music sooner or later. Hiszen ugyebár Mr. Becker az, aki vezeti a UFI Special Forces bandáját. És ugye erről beszéltem az előbb, hogy ugye Da Silva mondta, hogy hivatalosan nem tud ő mit tenni. Azonban ugye a nem hivatalos megoldás pedig az, hogy én mint leendőfogoly bemegyek, és megpróbálok valamit kitalálni. Their faces said it all. I was on their side, but how could they know that? If they came through that door, I'd be leaving as a human shield and never leaving at all. Luckily for me, for once the police arrived just in time. It sounded like all hell was breaking loose. Whatever nonsense De Silva had pulled, it seemed to be working. Jó, most hogy gyorsan megnéztük és nem találtunk semmit, szerintem mehetünk is tovább. Egyébként ha nem muszáj, akkor nem lövök le mindenkit. Ó, baszki, hiába mentettem meg a 2 csávót. Sajnálatos módon lelőtték őket. Anybody. Tabi. Ez mindig jól jön egyébként. Akkor menjünk szépen itt tovább. Az igen, 2 centiros shotgunnal, de nem szégyellős a csávó. Seemed I was too. Egyelőre még életben vagyok, mert ugyebár ugyan lesérültem, de kaptam egy második esélyt úgymond.
Itt azért tényleg nehezebb dolgom lesz, hiszen ugye, mint láthatjátok, fel vannak szerelkezve úgy, mint az állat. Kevlár és a többi és a többi, úgyhogy most lényeg a lényeg, hogy egy kicsikét betárazunk. Keresünk még valami egyéb puskát. Gyorsan lőszer mindennel ellátom magam, és akkor megyünk tovább. Nézzük meg, hogy itt mit találunk. Még egy kis tabi. It was Monday's arrest log, as far as I could tell, and no sign of anybody from Nova Esperanza. All those poor bastards have been checked straight into the Imperial Palace Hotel. Kid had the right idea. There was no point bouncing bullets off that thing. I decided I'd try to pick up where he left off. And then immediately regretted that decision. Meg kell várni, míg kifogy. Ez az. Nem számítottam arra, hogy ennyire könnyen lemegy. Basszus! Francba. Most pedig ugye valószínűleg megint ki kell lőnöm a járművet. Persze, gondolhattam volna. Ha már van gránátető, akkor miért ne használjuk? Csapat meghalt. Jó, ez a gránátető, ez nekem határozottan tetszik. Hát ha véletlenül több ember is van, vagy fedezékben, akkor is nagyon szépen ki lehet őket így iktatni. Szépen betárazunk. Ó, jó napot kívánok! Another dark, rainy night. Another police station. Another futile crusade for amends. Time moves forward, and nothing changes. Mondjuk lehet, hogy egy ilyen szűk helyen nem feltétlenül biztos, hogy a gránátető a legbiztosabb. Nagyon tetszik ez a megoldás egyébként, amit bevezettek. Ez nekem határozottan tetszik, hogy van egy úgynevezett második esély. Itt is szétnézünk. Érdekes, hogy azért a legtöbb dolog az el van rejtve, nagyon durván. És ha az ember nem néz szét alaposan, akkor könnyen otthagyhatja. Ugye bár mondtam, hogy vannak az aranyfegyverek. És ha összeszedtek hármat, akkor ugye a féltárat még bele lehet pakolni. Így van, így van. Na, hol vagytok, szemétládák? Meg kell adni, erős egy fegyverről van szó. Ó, nekem viszont adjatok valami fegyver. But I could reminisce about the old days later. For now, there was more pressing matters to deal with. Már is jobban érzem magam. Bocsika, csak közben elfelejtettem, hogy merre kell menni.
Tudom, hogy lineáris játékról beszélünk, tehát itt elméleti síkon nagyon nem lehet eltévedni, de én képes vagyok rá, hogy eltévedjek. Ez az. They'd come from the control room. It looked like the security cameras were still running. Na nézzük, hogy mit találunk. Ha emlékeztek, a 6. fejezetben még nem tudtuk, hogy miképpen halt meg Rodrigo. It looked like the prisoners were giving them a run for their money. That's what happens when you hand some roided up halfwit a commando uniform with special on the front and let him ride around his hometown in a tank playing soldiers. Sooner or later, someone's gonna decide he's not so special. There were a bunch more in the elevator, tooled up like they were about to roll into Fallujah. And of course, they were headed my way. Gyertek! Hol vagytok? Sikerült, hál' Istennek. If the heat was rising, that meant I was getting closer to the source. I had to keep Hasonlóan egyébként a lámpához a lézer is kikapcsolható a B gombbal. Menjünk fel az 5. szintre. If there was one thing I learned since being in Sao Paulo, it was that me and the local elevators were not a good mix. Hát igen, egy dolgot egyébként amióta megtanult Sao Pauloba érkezése óta, az az, hogy ugyebár ő is a helyi liftek, hát nem, maradjunk annyiban, hogy nem voltak közös hangban. Azért nézek szét ennyire, hogy hátra találok mindenféle jóságot, meg kelleni fog. Whatever depressing fate lay on the other side of those doors, there was no point in putting it off any longer. Jaj, ne! A gépágyú szemétláda. Ennek egyszerű a megoldás egyébként. Annyi olmot lőjetek az arcába, amennyit nem szégyeltek. I'd killed more cops than cholesterol, and still no sign of Becker. It wasn't the first time it dawned on me I should probably have gone over the plan in more detail, but it was too late for that now. És úgy látszik egyelőre, hogy még nem találtuk meg Beckert. Pedig már... lassan már kipucoljuk egyébként az épületet, ha jól emlékszem. De egyébként majd találkozunk helyette valaki mással.
I still didn't know how I'd gone from drinking myself numb in New Jersey to looting corpses in Brazil. But this was where I was, 5,000 miles from a home I couldn't go back to, on another suicide mission to clean up a mess that wasn't even mine. 5000 kilométerre, tehát 5000 mérföldre az otthonától egy másik öngyilkos küldit csinálni. In Sao Paulo, and suddenly Becker and Victor looked like local heroes in the war on crime. They'd really gotten their money's worth outsourcing their problems onto me. My old pal Serrano. We'd both been unwitting clowns in this sorry circus. Part of me hoped he'd made it out of that hotel alive. Hát igen, itt gyakorlatilag ugye arról van szó, hogy ő is úgymond egy eszköz volt pár az egészben, és legbelül reménykedik Max Payne, hogy még élve el tudott menekülni. I didn't recognize the guy. Maybe this was the new slum king De Silva had talked about. A throne never stays empty for long. Troppazzi. Lehet, hogy ő úgymond az új uralkodó, úgy a Serrano helyére. Hát a bandáknál ugye a vezető helye nem maradhat sokáig üresbe. Fame at last. It was no great surprise I'd made Ufe's most wanted list. I hadn't done much to improve the reputation of Americans abroad over the past few weeks, and there they were, my illustrious employers, 3 dead and still every chance I'd go 4 for 4. None of this was gonna look good on the resume. És a Branco család. Rodrigo, Fabiana és ugye Marcelo, őket kellett kinyírni. És a elkövető, azt természetesen ki más, nem Max Payne. Úgyhogy lényeg, hogy eléggé egyértelmű, hogy nyakig benne vagyunk a szarba. Már bocsánat. Ó, köszönöm szépen. Nem kellett volna kinyitni az ajtót. Szépen haladjunk is tovább. Tear gas. This wasn't good. I needed to find a way out of that stairwell and fast. Itt kell kijutni egyébként, mert mindegyik ajtó le van zárva. Szépen így fölmentek egy fordulót, és akkor itt van ez az előző járat. Nézzük csak, mit találunk. Nem tudom, emlékeztek-e pár perccel ezelőttről, hogy mit mondtam? A Branco biztonsági rendszerről a kamera. Jesus, it was that guy. I had seen him in the favela. Bachmeyer, Becker's right-hand man. His time would come. Him and Becker. Nos, megtudtuk, hogy Beckernek a jobb keze Bachmeyer volt az, aki lelőtte. Ugyebár, ha emlékeztek, érdekes módon épp, hogy elmentek Beckerig, azonnal megtörtént a gebasz. Azt a mindenit neki. Ez az. Úgyhogy ennek a pályának megvan, hogy ki lesz úgymond a bossa. I couldn't get that tape out of my head. Hey, pal. Nice to see you. Vai pra casa, gringo de merda! I don't think we've been properly introduced.
confused. I know who you are. Then you should have killed me in the office when you had the chance. There's still time, meu camarada. Basszus. Nem kellett volna kimennem. Jó, most meg kéne találnom a járatot. Merre kellene azt a mindenit. Rekt. Ó, kinyitják nekem az ajtót. Ó, de aranyosak vagytok. Köszönöm szépen. Você não passa de cadáver pra mim. Another pile of bodies and still nothing to show for it. It felt like I was detaching, that maybe this was revenge for something else. Something buried deep in the past. Gyorsan nyissuk ki az ajtót. Rodrigo, Giovanna, Passos, everyone who'd meant anything was gone. Like so many times before, I'd found myself alone, locked on a course of destruction. It was at my worst when I was at my best. És most egy ilyen tréningpályán vagyunk. És valószínűleg nem egyedül. Ó, sziasztok fiúk! Nem jött össze, nem akartam. Ezt nagyon csúnyán benéztem. Igen. Próbálom úgy csinálni a dolgot, hogy bullet time, mint az őrült. Arra vagyok kíváncsi egyébként, hogy... Ó, ilyenkor is van enyhe bullet time, ez nagyon tetszik. Amikor ugye nem tudjuk használni. Ó, mesterlövész puska, nem kell nekem az. Hát egy kicsit nagy volt a pofám.
Nem vagyok szemét, nem öllek meg. Megadta magát. Becker and Bachmeyer had taken their pound of flesh and sold it on the black market. Now I was coming from... Hallgassuk egy kis portugál nyelvet. Beleza, rapaziada, bom trabalho. Só tô esperando a confirmação do outro grupo, mas o gringo já deve estar morto agora. Senhor, ele não parece estar morto! Da puta, pelo amor de Deus! Mondjuk ennyi HP-val nem csoda, hogy nem bírtam sokáig. Ez egyébként egy húzós lesz. Hát itt van már Bachmeyer is. Basszus. Igen, egy pár alkalommal még valószínűleg meg fogok halni, de menni fog, ne aggódjatok. Ez az. Hey! You Americans love to interfere in things you do not understand. Oh, I understand plenty, asshole! How stupid can one man be? Couldn't get a direct shot. I was gonna have to get creative. It was a waste of bullets. His cover was too good. Egy mínusz. Annyi a lényeg egyébként, hogy a fölötte lévő épületelemeket kell elpusztítani, szétlőni. Jaj! Easy van. Elég vicces, hogy te is, Bachmeyer. Ezt elrontottad. This was the path
passkey to Becker's office. I was close to the end of all this, and I could feel it. Becker! Something funny about dying? I felt like the avenging angel. I looked like a fat bald dude with a bad temper. You disgusting piece of shit! I know everything! Not everything, my friend. Let go of him, Max. Huh? There's a good fellow. Well, well, well. Victor, I was wondering when you'd reappear out of whatever slimy hole you live in. I'd like to just say, Max, I just want to say thank you for all your hard work, for my family, and for cleaning up that horrible mess with the Crachá Preto for us. You know I'm tough on crime. I give you a bonus, but I think you just frittered it away. Becker, take his gun. Toma, seu filho da puta! Adtunk egy fejest Viktornak, azonban hát Becker kicsikét megvágott sokkolóval. They had barred the door. My only hope was to chase them down. I knew they'd be leaving town, and my guess is they would try to fly out of here. Rich people love to fly away. God damn it! Na és akkor fiúk, lányok, majd a következő epizód, ami egyben az utolsó is lesz, itt fogjuk majd a végjátékot majd megcsinálni, úgyhogy remélem mindannyian izgultok egyébként, hogy mi lesz a sztori vége, úgyhogy köszi szépen, hogy megnéztétek ezt a videót is, legközelebb találkozunk, legyetek jók, vagy rosszak, sziasztok!